Nézzük a következő feladatot. Mennyi a B1-es kódú 1994-ben vagy azelőtt születettek összpontszámának 2/10-esre kerekített átlaga? Tehát megint átlagot kell számolnunk, megint kell majd kerekítenünk. A különbség az, hogy most viszont nem egyetlen feltétel van, hanem 2. Azt is meg kell adnunk, hogy B1-es legyen a kód, és azt is meg kell adnunk, hogy a születési év 1994 vagy annál kisebb. Tehát az átlag ha függvény most nem lesz jó, szükségünk lesz az átlag ha több függvényre. Ez a függvény a 2007-es Excelben jelent meg, korábbi verziókban nem volt, illetve más táblázatkezelőkben sem vagyok benne biztos, hogy fogunk ilyen függvényt találni. Ilyen esetben az adatbázis függvények használata lehet megfelelő, illetve szűrés után egy átlag vagy összegszámítás, amit a feladat éppen kér. No, nézzük ezt az átlag ha több függvényt, hogy ez hogy működik. Egy picit más a felépítése, mint az eddigieknek. Először kell az átlagtartományt megadni, hiszen mindenképpen meg kell adnunk azt, hogy melyik oszlopban fogunk majd átlagolni. Ez továbbra is az összesen oszlop, tehát M2-től M228-ig. És aztán azt látjuk, hogy kritériumtartomány 1, hiszen lehetőséget ad majd a függvény több kritériumtartomány megadására. Ugye az egyik kritériumunk megint az volt, hogy B1-es legyen a kód, ahogy bekattintottam a kritériumtartományba, hogy megadjam a kritériumtartományt, rögtön följött új argumentumként a kritérium, hiszen ha megadtam a tartományt, meg kell hozzáadnom a kritériumot is. No, akkor jelöljük ki a megfelelő oszlopot, ha jól emlékszem, a C oszlopban volt. Tehát C2-től C228-ig, a kritériumon pedig idézőjelek között az, hogy B1, és amint beírtam a kritériumot, megengedi, hogy vegyek fel újabb kritériumtartományt. Ugye a második kritériumtartományunk ugye az évszám lesz, mármint a születésnek az évszáma, hiszen arra vonatkozik a második feltételünk. A kijelölés az működik lentről fölfelé is, tehát ott állok az utolsó cellán, Ctrl-Shift-et nyomva tartom fölfelé, ugye egy a fejlécet is hozzájelölte, a Shift-et még mindig nyomva tartom, és egyet visszább lépek. Erre vonatkozó feltétel pedig az, hogy kisebb vagy egyenlő, mint 1994. Ugye számítunk rá, hogy ezt majd megint idézőjelek közé fogja tenni, írhattuk volna eleve így. Az érték pedig 11,82, értelemszerűen különbözik az előző számolástól, hiszen most a B1-es kódúak közül csak azokat vettük figyelembe, akik 94-ben vagy azelőtt születtek. Az előbb tanult módon írjuk a kerekítés függvényt, egyenlőségjel után írom azt, hogy kerekítés, nyitom a zárójelet, a képlet legvégére pedig, ha nem fér el a képletünk az adott képernyőn, akkor ki lehet szélesíteni a szerkesztőlécet, tehát a végére pedig pontos vesző, 2/10-es zárójel bezárva, és készen vagyunk. Hányan születtek az egyes hónapokban? Tehát megint a darabteli függvényt kell használnunk, hiszen hányan születtek, tehát egy darabra vonatkozó kérdés, és egy darab feltételünk van, hogy az adott hónapban született az illető. Látjuk azt, hogy ugye 12 darab számítást kellene végeznünk, nyilvánvalóan meg tudjuk adni a hivatkozást úgy, hogy ezt a képletet majd másolni tudjuk. Most nem nyitom meg a függvényvarázslót, a darabteli függvényt már megismertük az előbb, begépelni is lehet darabteli. Itt súg is nekünk az Excel, hogy először a tartományt kell megadnunk, ugye a születési hónapra vonatkozik a kérdés, tehát a tartományunk az F oszlopban lesz, F2-től F228-ig. Vigyázat, másolni fogjuk majd a képletet, ez a tartomány meg végig itt kell, hogy maradjon, tehát tegyük rá a dollárjeleket. Pontos vesző, a kritériumon pedig az adott hónapnak a sorszáma, ezt cellahivatkozással adom meg. Írhatnám az egyenlőségjelet, akkor kellene ez az idézőjel, meg endjeles történet, de az egyenlőségjelet nem kötelező odaírni, tehát így egyszerűen csak hivatkozhatunk az O13 cellára, bezárjuk a zárójelet, készen vagyunk, 15-en születtek januárban, végig másolhatjuk, és látjuk, hogy például októberben 24-en születtek. Még egy feladatunk van, az utolsó feladathoz is darabteli függvényre van szükségünk, de most majd máshogy kell a hivatkozást egy kicsit megadnunk. Ugye 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 pontokat lehetett elérni, ebben az oszlopban
azt fogjuk megszámolni, hogy az első ZH-n hányan értek el ilyet, ugye darabteli függvénnyel fogjuk tudni meghatározni, viszont nem csak lefelé kell majd másolnunk a képletet, hanem jobbra is, tehát jobban el kell majd gondolkodnunk a dollárjeleknek a helyén. Tehát megint darabteli függvényről van szó. A tartomány első esetben az első ZH-nak az oszlopa, tehát I2-től I2-28-ig, és ugye fogjuk majd ezt a képletet lefelé is másolni, de végig a másodiktól a 228. sorig van a táblázatunk, és fogjuk másolni jobbra is. Amikor jobbra másoljuk, akkor viszont kell, hogy menjen a hivatkozás jobbra, kell, hogy most majd a második ZH, a harmadik ZH, meg a negyedik ZH eredményei kerüljenek bele a képletbe, tehát a számok elé kell a dollárjel, a betűk elé meg nem. Kijelölöm az egész hivatkozást, hogy ne kelljen külön az I2-re is, meg az I2-28-ra is megtenni. Megnyomom az F4-et, akkor ugye mindenhol van dollárjel, még egyszer megnyomom, akkor csak a szám előtt, és akkor így már megfelelő lesz. Pontos vesző után pedig meg kell adnunk a feltételt, ugye ez az O28-as cellában van, lefelé másoljuk majd a képletet, változnia kell 29-30-31. sorra, amikor oldalra másoljuk, akkor viszont maradnia kell végig az O oszlopban, tehát itt pedig az O betű elé fog kelleni a dollárjel, az F4 billentyűt nyomkodtam újra. Ugye ez nagyon hasonlít ahhoz, mint ahogy a szorzótáblát csináltuk, hogy a fejlécnek, illetve a sorfejlécnek a helyén kell maradnia, tehát vegyes hivatkozást kell használnunk. Az oszlopfejléc esetén a szám elé kellett a dollárjel, a sorfejléc esetén pedig a betű elé, zárójel bezárva. Ugye az első ZH-n 30-an értek el 0 pontot, tehát elég nehéz volt ez az első ZH, másoljuk a képletet, látjuk, hogy a különböző pontokat hányan érték el, másoljuk jobbra is a képletet, no lám, nem is az első ZH volt a legnehezebb, a második ZH még többen betűztek. Készen vagyunk a névsor munkalappal.